Polgármester úr, az árvíz elérte Érdet is. Milyen feladatokkal kellett megbirkózni? Érdnek van egy 6 km hosszúságú dunaparti szakasza. Sokan a városlakók közül sem tudják, hogy ilyen hosszú dunaparti szakaszunk van. Ezt kellett védeni, de tulajdonképpen nem volt olyan nehéz dolgunk, hiszen a gát, a korábban 80 évvel ezelőtt felhúzott gát, jól lelátja a funkcióját. Itt a háta mögött egészen nagy tényig fut. Lefelé, délfelé pedig a Molnár utca magasságában olyan a Dunapartnak a magassága, hogy jóval magasabb, mint a környező településeken. Így igazán nem volt veszélyben a város. Két fronton kellett nagyon odafigyelni. Az egyik az említett Dunaparti Molnár utcának a keleti, tehát a Duna felé eső szakasza, akik mennek lefelé a bal oldalon az utolsó házak, kat éreztük úgy veszélyben, de hál' Istennek őket is elkerülte a víz. És itt pedig mellettem a Belicai ház található, ez egy most már önkormányzati tulajdonban álló régi épület, ugye a Sziget egykori tulajdonosáról kapta a nevét, és itt az önkormányzatnak nagyon komoly céljai vannak. Szeretnénk egy kerékpáros szállást kialakítani, és már hozzá is nyúltunk ez az épülethez, tehát elindult a közművek alapján a fejlesztése, mennénk tovább, tehát nagyon fontos volt, hogy megvédjük, ezt kellett körbe zsákolni, homok zsákolni, mert ezt a házat viszont ellepte, az alsó szintjét ellepte a víz, és a mellék épületeket is. Kik vettek részt az árvíz védekezésben? Kiemelném elsősorban az érdi tűzoltókat, akik nem csak itt helyben, döntően nem helyben, hanem a szomszédos Szászhalombattán és Ercsiben szálltak be a segítségnyújtásba. Ugye, ahogy említettem, mi nagyjából megúsztuk. Batta nem, tehát Battán azt hiszem 120-130 ezer homokzsákot kellett kihelyezni. És az érdi tűzoltókat segítették érdi vállalkozók, természetesen az önkormányzat is az élelmezéssel, nagyon megmozdult a város, nagyon oda tették magukat a pékségek, a különféle éttermek, nekik nagyon köszönjük. Ezen kívül a közvetlen kollégáim, tehát a városrendészet munkatársai, a közterületfelügyelet, a városháza katasztrófa védelmesei is nagyban járultak hozzá ahhoz, hogy itt minden profi módon ment le. Kiemelném még a polgárőröket. A polgárőrök azért voltak különösen fontosak, ők is részt vettek itt a homokzsákolásban. Megélénkült az úgynevezett katasztrófa turizmus, tehát nagyon sokan jöttek le bámészkodni, nézni a Dunát, szelfizni, fényképeket csinálni, ez természetessé vált. Viszont nekünk itt van egy 60 hektáros nagy erdőnk, egy ártéri erdőnk. Két galiba keletkezett, az egyik, hogy az állatok, itt mondjuk az őzikéknek a vonulását ugye akadályozták a kutyások, megrémültek az állatok. Két őzike be is szorult ide a hotel mögé, de csak hamar sikerült őket kiszabadítani, tehát hogy ők föl tudjanak menni a közeli dombokra. Ez megtörtént. A másik viszont az, hogy annyira megélinkült a forgalom itt a lenti utcákban, hogy ez a lakosokat joggal nagyon elkezdte zavarni, hiszen az autók bementek a Zsák utcába vissza, nem fértek el, különböző tumultuózus meg infarktusos jelenetek játszódtak le, tehát le kellett záratnunk a Dunaparti utcákat teljes egészében. Sokan erre is fittyet hánytak, hiszen nem volt fizikai akadály, így aztán a polgárőrség teljesített szolgálatot. Az nagyon fontos, hogy a mögöttem álló gátrendszer nélkül ez nem sikerült volna, tehát itt már javában nyaldosta a gátnak a lábait a víz, tehát ha ez itt nem létesült volna egykoron, akkor valószínűleg a Mecset utcai házaknak a vége is, a kertje mindenképpen víz alá került volna. Úgyhogy nem győzem hangsúlyozni, mennyire fontos ez a város életében. Már csak azért is, mert egyébként egy bicikliút is, egy sétaút is, illetve futni is nagyon sokan szoktak itt mögöttem. Tehát Érd abban a szerencsés helyzetben volt a többi településtől eltérően, hogy bár nagyon odafigyeltünk a védekezésre, de nem kellett akkora messze, nem kellett akkora veszéllyel szembenéznünk, mint a déli és az északi szomszédainknak. Elkezdett tapadni a Duna. Mi következik? Ma már húzódik vissza a víz, például fölbukkant a sorompunk, ami teljesen ellepett itt a Csónak utcában. Most ugye a homokzsákoknak az eltüntetése jön majd, amelyeket vízért, azok állítólag veszélyes hulladéknak számítanak, ez egyébként logikus. Az összes többit próbáljuk megmenteni, bespájzolni. Több ezer homokzsákunk van szerencsére. Ez az egyik, a másik ugye a takarítás, ami utána maradt, majd meglátjuk, hogy milyen romokra lelünk, és miket hozott föl a Duna. A harmadik pedig, ezt kiemelném Érd esetében, ez a szúnyog elleni védekezés. Elképzelhető, hogyha a vénaszúnyog nyara jobban berobban, mondjuk október hónap elején, akkor kikelnek ugyanúgy az itteni vizekben, a Belicai sziget vizeiben, visszahúzódó vizeiben, tócsáiban, pangó vizeiben a szúnyogok, és élénk közéleti vita folyt a városban arról, hogy szabad-e Delta Metrinnel
kémiai védekezés folytatni a szúnyogok ellen. Mi se akarjuk ezt nagyon erőltetni, mert láttuk a debreceni kutatásban, milyen eredményei vannak, szóval itt akkor rámennénk a biológiai védekezésre, ami azt jelenti, hogy még a lárvákat célzottan el tudjuk pusztítani ezáltal, csak hát ez egy igen bonyolult, komplex folyamat.